Mi kell nekem? I'm recording now. Jó, akkor. Akkor menjünk. Menjünk? De hogyha meg mentek hazafele, akkor még előtte ugorjuk föl, és akkor visznek haza ilyen tésztasalátát. Jó. Ja. Elfogadjuk. Tiltakozás elő. Jó. Everyone go before me and I'm going to film this. And we'll do the fast forward of going back. The procession. Ott megyek. Kaya, kösz. Yep. Nézzél le ide. Nem lehet látni, milyen magas. Like the Matrix. Várjál, te Should I pause it? Up. Gyere már. Jó van. Nem kell. Filmeztem, hogy jöttünk, és most filmezem, hogy megyünk. Ja, most megyünk. Mindenkinek van. Azért mennyivel másabb Európa, mint Ausztrália, ugye? Másabb mi? Más minden, mint Ausztrália. Ja, persze, Ugye? nagyon sokat, és ja, azt tetszik, hogy mindenki olyan közel lak egymáshoz, és nincs az a nagy Ki tudja, hogy távolság mindenkitől. Ausztráliában minden távol. igen, hát ott az egy nagy baj, hogy tényleg nagy a távolság. De a mai világban, akinek kocsia van, az már nem távolság. Azt szoktak mondani. Hát az kell, igen. Ja. Most feltolom, föl kell tennem az sátára, de majd Mi az? Mi az? Charger. Jó, van, szavaztok. Na, puszi, nem lehet, te mész? Akkor találkozunk majd. Találkozunk fönt. Jó, szia Sanyi! Szia! Azt meg dobba az Ziának, aztán ő meg beviszi. Most jó, mert van szabadságon is, akkor Megy a kaja? Ezt tetszik, meg viszont. jó idő lesz, akkor megyek március 12-én. Akkor fölmegyek, és akkor már 12, 13, 14, 15, 16, 17.